A jövő bajnoka. Hogy látod? Megcsináljuk, öregem, semmi gond nem lesz. There's so much mess that's overlapping. És már is lejöttek értünk, gombnyomásra működik a rendszer. Egy stopping please! Csutorás úr, fáradjon be! És nyitják az ajtót, tehát azért nem akármilyen kéne. Yes, we would like. We are winemakers from Hungary. Oh, awesome. We have own vineyard. Not 2,000 hectares, but I have 9, he has 13. All right, that's So, very cool. not the Well, you same. just go on there, I'll fuck it off for you. Okay, thank you very much. So yeah, quite nice. Tehát ez a betű sorozatnak az első bora a B betűs, a Brancott területnek, a Sauvignon Blanc, alap Sauvignon 2013-as, ami itt látható az összes, ez a 340 hektáros területről, innen jön ez a Sauvignon. 340 hektár egyben. Tehát az összes, ez a betűsorozat, a B az egy Brancott nevű dűlő itt mögöttünk, a T az a Pinot Noir terasz, az F az egy másik, az O az a Pinot Grignek, erre a dűlőkről vannak elnevezve ez a betűsorozat. És nézzük Marbónó legnagyobb birtokát. 2000 hektár. 6 bort kóstoltunk, és mindegyik hihetetlen finom volt. Tudatosan, fantasztikus borok. 2 solymot neveltek fel, idomítottak be, akik ugye a természetes védelem, a rigók és a különböző seregély és a természetes, nagyon sok madár van Új-Zélandon, a madárveszély ellen. Őket bizonyos időközönként elengedik, körbejárják a területet, ami nem kicsi, ugye, mint tudjuk, és gyönyörűen megvédik a madárveszélytől. Pockets of hate, rockets of love. It's never too late for changing the color of her, the color of him. It really doesn't matter what skin you're in. Pass me back, stop on the next corner. Nagyon érdekes dolog, amit ott elmondtak, hogy az idei évtől bejelentkeztek az organikus szőlőtermesztésbe, eddig próbálgatták, tehát nem mertek 100%-osan csak organikusan dolgozni, ők is látták a veszélyeit, de ehhez hozzájátszott az ugye, hogy a borászuk rákos volt, és minél tisztább stílusú borokat akar készíteni, mert azért most már a világban látjuk, hogy a sok műanyagot, amit az ember fogyaszt, tulajdonképpen milyen káros hatással van. Fantasztikus infrastruktúrával van ellátva, de ez 16 hektáros birtok. A 16 hektárból mindösszesen egy prémium bort készítenek vörösből például, 1300 palackot. A fehérből készítenek egy 1700 palackos szintén prémium fehérbort. Ez mellett ugye van ez a félédes kategóriás bor, amiből megint csak 1700 palack van. Az összes többi bornál már viszont a koncepció az, hogy egy éven belül a borokat értékesíteni kell, és ennek módjában az elmúlt 20 évben stabilan termelnek ugye Rajnai Rieslinget és Sauvignon Blanc. Most indultunk el a Milford-Szanyi kirándulásra, de egyből egy iszonyat vizet. Megérkeztünk a Gibson Bridge-hez, ez Marlborough eddig egyik kézműves borászata. Összesen 2 hektárjuk van, csak Pinot Grigio-val, Pinot Grigio-val, Pinot Griszel és Pinot Noirral foglalkoznak. We are from Hungary. Hungary. Last year I've been here. Oh, came to visit us. Yes, Not from the sport team. Yeah. Oh, I I'm the head coach of the water polo team. Yes. Right. Okay. A kis maneken, hogy tulajdonképpen az csillog-villog minden, az ő ruhája is. Kicsit az éjszaka világára emlékeztet, de lehet, hogy ez a hölgy pont erre fókuszált rá. Még a székek is csillognak. Hát, mint hogyha egy kuplerájban lennénk, a valljuk meg őszintén.
És kérem szépen, itt pedig Bástya elvtárs úszik magányosan a saját uszodájába, mindenki ki van zavarba a vízből, csak az övé a pálya, 1 órán keresztül. Reméljük kibír 1 órát. Szabadság! Ez itt Claude Henry nevezetű francia borásznak a kóstolóterme, egy kóstoló temploma. Egyébként a francia módi szerint, ugye ott látunk egy szélmalmot, ami egyébként a meleg levegőt hajtja le és nyomja le a szőlők közé. Állítólag itt egy őrült francia borász van. When I planted, this is Syrah, and I have 2 blocks of Syrah, which are my main crop, yeah. And I planted those because looking at the Rhone and the Hermitage, I thought this would do very well here. And on the island there was no Syrah. Only for 25 years Cab Merlot blends. It was famous for those, and you can still do a good one. But then 1 year and 5, the Cabernet Sauvignon is a bit green, a bit vegetal. Greeny, yeah, doesn't vegetal, quite yeah. get there, you know. And I didn't want to plant, so I didn't want to do Bordeaux blends. So I thought, well, the best thing is to try something new. And Syrah was the grape that I chose as being likely to do well. Now there are 24 Syrah wines on the island. Az első ilyen ültetvény, ahol nézd meg, nincs kitakarva a szőlőfürt, mind az 5 borászat, ami előtte volt, azt már kitakarta. És ezt kérdeztem, hogy miért kell ennyire gyorsan kitakarni. What I do is I come along and I just cut it off and I leave the basil. I leave the basil leaf so the still cover prevents the sunburn. Yeah. Just the basil one. Csak az alapleveleket vágja le, és Okay, ugyanúgy so- védi. And because there's another reason, when you get disease, these new young leaves are the ones that get disease. These leaves are resistant to botrytis and other conditions. We don't need him. Sorry. Please, what's your name? Lance. Lance. Yeah. Family name? Bloomhart. A kocs. A kocs. Az a kiskocs. Cable Bay. Cable Bay. Ez itt a legnagyobb borászat a szigeten. A Jurassic Parknál voltunk. Csoda ez a hely, és a bor is egyébként korrekt, nagyon rendben van. Na most őszintén, most megint hova kell mennem? Inni. A következő borkóstoló helyre, következő pincébe. Tehát nem az, hogy elalszunk otthon, vagy hogy szeretnénk ilyet, meg szeretnénk olyat. 11 órától minden nap 5 óráig van valaki a szőlőbe, aki fogadja a vendégeket. Menjünk! Hey! Hi! Montepulciano, very good. Hi! Hamisítatlan barcelonai feeling, mindez Új-Zélandon. Which is a beautiful aromatic white, and it just makes it a little bit rounder, smoother, but without taking away too much of the pepper. You'll notice a little peppery, all that spiciness that people love about the Syrah. So we do hope you enjoy it. Thank you. No problem. Szóval itt már illetve vörösbor és fehérbor házasítást? Persze, az előbbi pincébe. Egyébként a Stone Ridge-be ittünk az előbb, ugyanígy Syrah Viognier házasítást, ami a Rhône vidékén Franciaországban egy abszolút elismert dolog. Egyébként már hallottam olyanról, hogy például a Pinot Noirba raknak pici sárdonnét, vagy láss csutorás pincészet. Szagosfehér édespiros. Szagosfehér édespiros, így van. Az előző pincéből most megyünk a Obsidian nevű borászatba, ami Ferencünkkel, ami egyébként egy 10 perces séta. Merlot 2010,
Ez az egyik legjobb évjárat volt az elmúlt 20 évben. És még egy kérdés, hogy megvan szabva, hogy milyen fajtákat ültethetnek, vagy ők döntik? Do you have a rule? What kind of variety you have to plant, or whatever you can? Whatever you like. It's open. Bevisznek a pincébe is. Faprés. Thank you very much. Thank you very much. Csokolom, Csókolom, viszontlátásra, szervusz, hasta la vista. Tehát, ahogy mondta, minden egyes kortyért meg kell szenvedni, és az előbb tudtuk meg, hogy ezeken a birtokokon 1 hektárnak az ára $500 000, ami magyar forintba a mostani árfolyamon 100 millió forint. A mostani még több, de Na mostani, igen. Temotú borászat. Attila se volt még itt, mert mindig zárva volt. Előre ide szóltak telefonon, és mondták, hogy szeretettel várnak minket. Végre Attila vizet iszik. 1 hónap után ezt most fel tudtam venni. Ritka jelenet, de ugye már a borosborok itt vannak előttünk. Csak direkt azért, hogy az egri borász kollégák lássák, hogy a gyalogutak is így ki vannak táblázva, hogy az egyik szőlőbirtokról a másikról hogy lehet eljutni. Hát most miattatok megcsinálom, de nem nagy örömmel különben le oda, aztán oda föl. Hát kicsit kemény, de hát menni kell, a Cabernet, meg a Merlot, menni kell.